A Total Car erőmérő következő autója, ez az Opel Astra K sorozat. Kicsit magunkénak tekinthetjük ezt az autót, mert a motorja Szentgotthárdon készül, de más üzenete is van ennek a motornak. Egyik az, hogy 1.6-os turbó, ami manapság ebben a downsizing korszakban viszonylag nagynak tekinthető, mert jellemzően egyre kisebbek a motorok, ez még viszonylag nagy, ez az egyik, a másik pedig az, hogy 200 lóerős. Ugye régen pont arról beszélgettünk itt a forgatás előtt, hogy egész sportos autók voltak ilyen 170-180 lóerővel, a 200 lóerős már egész ritka volt 20 évvel ezelőtt, most meg már egy családi szedánba simán berakják a 200 lóerős motort. Maga a motor is érdekes felépítésű, mert nagyon hasonlít a direktbefecskendezős dízelre. Ennél is központilag vannak elhelyezve az injektorok, ahogy a későbbi direktbefecskendezős dízeleknél szokták, egyébként pedig dupla vezérműtengelyes, ahogy a benzinmotornál is, meg most már az új dízeleknél is. Kezdenek eltűnni a különbségek, természetesen ez benzinmotorral működik, 200 lóerő, turbófeltöltött, megnézzük mennyit tud itt a teljesítménymérőpadon. ...2018 februárban vásároltam újonnan. Több autót kipróbáltam, de ebbe az árkategóriában ez tetszett a legjobban, és ez volt a legerősebb, ami fő szempont volt. Ebben az évben 5000 kilométert mentem vele, szinte csak városban, úgyhogy hát érződik is rajta szerintem, hogy kicsit ellustult, mert hosszabb út után biztos, hogy jobban megy. Tehát csak városban 1-2 kilométerre használom az autót. Ennek tükrében akkor mit gondolsz a teljesítményéről? Nincs összehasonlítási alapom, 190 lóerő. 190 lóerő. Kicsit pessimista vagyok. Most, hogy így mondtad, hogy sokat használjátok rövid úton, én is kicsit pessimistább lettem, pedig ugye elején azt mondtam, hogy meg lesz a 200, én azt mondom, hogy 195 így is meg lesz, mert ezek a modern turbós motorok általában azért tudják, figyelnek rá, hogy tudják, meg a turbós általában kevésbé veszít teljesítményéből, vagy eleve jobban tudja, mint a szívó, majd most meglátjuk. Szoktunk sopánkodni az új autókon, hogy Euro 6 megfojtja, nem elég erős, stb. Rossz a gázreakciója. És a gázreakción lehet vitatkozni, mert ugye a turbomotornak mindig más a gázreakciója, de ha ezekre a görbékre ránézünk, azért 20 évvel ezelőtt szívómotorból ilyen görbéket nem is tudom hány köbcentiből lehetett volna kihozni. Ez az Euro 6-os motor meg gyönyörű görbéket rajzolt. Eleve 206 lóerő lett, tehát túlteljesítette a gyári adatot, és a 300 Nm-t is túlteljesítette 6-tal, tehát ott is 306 Nm, de ami még ennél sokkal fontosabb, hogy lehet látni, hogy ez elektronikusan le van szabályozva a teljesítménye is, eléri itt a kb. 4800-ot, és hogy szépen letörik a görbét, itt vízszintesen van. Ez magyarul azt jelenti, hogy itt 4800-tól a leszabályzási fordulatszámig, ami 6600 környékén van, végig 200 lóerő fölött van a teljesítménye. A nyomatékgörbe szintén ilyen, alig több mint 2000-es fordulaton eléri a majdnem 300 Nm-t, és végig majdnem 5000-es fordulatig, tehát 2000-től majdnem 5000-ig 300 Nm nyomatéka van. 300 Nm nyomaték általában ilyen 3000-es szívómotorokból szokott kijönni, ez meg egy 1.6-os, nyilvánvalóan más emissziós értékekkel és sokkal jobb fogyasztással. Ezek azért nem megkérdőjelezhető görbék, nagyon jól néznek ki, és az is benne van még, hogy ha ez elektronikusan kicsit hozzányúlnának ehhez a motorhoz, akkor ide simán ilyen 240, közel 250 lóerő környékére ezt meg lehetne csinálni. Mit mond a tulajdonos? Annyira nincs ellustulva, úgy tűnik az autó. Nincs, nagyon örülök neki. De ez így vezethetőségben érződik is, nem? Hogy végig elég nyomatékos az autó. Igen, egyébként én nem hajtom, de a nyomatékot kihasználom. Tehát nagyon kellemes vezetni. Így 5000 fölé nem is nagyon pörgettem, de tényleg nagyon örülök neki.
Köszönjük szépen, hogy elhoztad. Köszönöm Láthatunk egy ilyet is. Köszönöm szépen. A Total Car erőmérő következő autója, ez az Alfa 145-ös, 2000-es TS, TwinSpark motorral. Megadjuk megint a lehetőséget a TwinSpark motornak bizonyítani, hogy tudja a gyári lóerejét. Kiváltképpen egy ennyire szép állapotú, valódi 91 000 kilométert futott autóban. Mi nagyon kíváncsiak vagyunk rá, ha ti is, iratkozzatok fel a Total Car YouTube csatornájára, mert még ezen kívül is nagyon sok érdekes autó jön.